Székesfehérvár testvérvárosainak bevonásával nemzetközi klímakonferenciát rendeztek a Himmerházban szerda délelőtt. A Green City Solutions, avagy zöld városa klímaváltozás tükrében címet viselő konferencián többek között szó esett a klímaváltozás mérséklésének módjairól, valamint a kedvezőtlen hatásokra való felkészülésről is. Az előadás sorozat Székesfehérvár klímastratégiájának bemutatásával indult. A klímastratégia az egy olyan helyi dokumentum, ami a következő 10 évre, 2030-ig határoz meg célokat és intézkedéseket, megfogalmaz egy víziót, hogy mi Székesfehérvár célja a jövőt tekintve a klímaváltozással kapcsolatban, hogyan viszonyul ez a problémakörhöz a város. A klímastratégia és a szakmai anyag véglegesítéséhez párbeszéd indult, melyben bárki megfogalmazhatja véleményét és javaslatait. Cserpalkovics András polgármester a soron következő egyik legfontosabb feladatnak a klímastratégia elfogadását jelölte meg, nem csak Székesfehérvár, hanem a többi megyei jogú város kapcsán is. Ennek egyik nagyon fontos állomása a nemzetközi jellege miatt ez a konferencia, hiszen itt nem csak a hazai véleményeket, szakmai álláspontokat lehet megismerni, hanem partnervárosaink, testvérvárosaink szakemberei is el fogják mondani, hogy ott milyen kérdésekben, milyen jellemző irányok alakulnak ki. A jó gyakorlatot pedig sosem szégyen adott esetben átvenni és jó átadni. A partnervárosok viszonylatában megszólaltak Krany, Kemis, Vébizsgmünd és Opole városának képviselői, zöld megoldások, fenntarthatósági szabályok, városfejlesztés és állatvédelmi témakörökben, emellett pedig a Fehérvár Tüdeje programról, valamint a klímavédelem ökológiai szempontjairól is szó esett.